Izrael szívében, Jeruzsálemben is érezhető a gázai konfliktus hatása. A nyáron általában turistáktól nyüzsgő Olajfák hegye ott jártunkkor teljesen üres volt. Egyetlen turista sem gyönyörködött Jeruzsálem látványában. De az óváros utcái is szokatlanul néptelenek, szinte csak a bevásárló utcákban látni embereket. A mai napon Jeruzsálemben vagyunk, ami viszonylag biztonságos hely. Gázából ugyanis nem lövik, több rakétájuk ugyanis arab falvakban csapódott be a közelben. A helyiek is azt mondják, nem félnek, igyekeznek a megszokott életüket élni. Megpróbálok nem félelemben élni, mert az úgysem segítene semmin, de nem nagy öröm így élni, és hogy elrontották a nyarunkat. Nyáron szeretünk szabadon sétálni, szabadon utazni, és nem attól tartani minden pillanatban, hogy mikor szólal meg egy sziréna. De minden rendben, tudjuk, hogy hamar vége lesz ennek az egésznek, mondja ez a diáklány. Nézze, ijesztő a helyzet, mert nem szeretnénk, hogy bárki is megsérüljön, de itt Jeruzsálemben mi viszonylag biztonságban érezzük magunkat, mondja ez az édesapa. A hadsereg szóvivője szerint jelenleg 10 000 rakéta van még a gázai övezetben. Ezek egy része fejlett, becsempészett rakéta, a többit viszont a terroristák helyben készítették, többségében az eredetileg iskolák és kórházak építése céljára érkező építőanyagokból. A rakéták nagy részét fémcsövekből csinálják, amit más célból vittek az övezetbe. A betont is az alagutak megerősítésére, kibetonozására használják, pedig betonhiányról beszélnek az övezetben, mondta a hadsereg szóvivője, majd hozzátette, összesen 32 alagutat találtak eddig, 75 különböző bejárattal. Az izraeli külügy szerint a harcoknak nincs negatív hatása Izrael kapcsolataira a nyugati országokkal. A világ vezetői mellettünk állnak, tudják, hogy a Hamas terrorszervezet embereket használnak pajsként, és elismerik, hogy jogunk van megvédeni magunkat. Ezt mondja Obama, Merkel, de az EU is. A média más, ott vagy értik a helyzetet, vagy nem, mondta az izraeli külügyi szóvivő, aki szerint az elmúlt napokban többször is bebizonyosodott, hogy a Hamas megfélemlíti a gázai övezetből tudósító újságírókat. Amint elhagyják Gázát, egyszer csak elmondják, hogy az izraeli hadseregnek van igaza. Tényleg nem ők támadták meg azt az iskolát, a Hamas saját rakétája csapódott be. Utalt a szóvivő az ENSZ iskolájának nagy nemzetközi visszhangot kiváltott esetére. Szervusz, üdvözlöm a kedves nézőket! A mai napon Jeruzsálemben vagyunk, ami viszonylag biztonságos hely. Gázából ugyanis nem lövik, több rakétájuk ugyanis arab falvakban csapódott be a közelben. A mai napon több minisztériumi hivatalnokkal beszélhettünk, és a hadsereg szóvivőjével is. Tőle megtudtuk, hogy egy föld alatti vaskupola építésébe kezdtek. Szenzorokat helyeznek el, hogy a terroristák ne áshassanak több alagutat, vagy ha igen, azokat azonnal megtalálják, és likvidálni tudják őket. De azt is megtudtuk, hogy amint a konfliktusnak vége lesz, Izrael belső vizsgálatokat fog kezdeni a hadseregben. Megpróbálják például kideríteni, hogy miért nem használták a hadművelet kezdetén azokat a speciális páncélzatú harckocsikat, amik megvédik őket a rakétáktól, és például ha korábban tudtak az alagutakról, miért nem tettek ellenük semmit. Ma van egyébként a Ramadán utolsó napja, elvileg a muszlimok ilyenkor békében ünnepelnek. Reméljük így is lesz, bár elvileg a Ramadán egész ideje alatt tartózkodniuk kell az erőszaktól, de mint a gázai helyzet mutatja, ez most nem így történt. ...300 méterre a gázai határtól Natif ha-Ashara, szellemváros. Aki megtehette, már elhagyta a Mosavot. Csak a legkitartóbb helyiek maradtak, és a tájföldi vendégmunkások, akik a tűzszünet idején a földeken dolgoznak, mangót és más trópusi gyümölcsöket termesztenek. Egy ilyen üvegház mellett érte találat egyiküket 2 héttel ezelőtt. Ő lett a gázai konfliktus első külföldi áldozata. Nem lehet így folytatni többet, mindig abban a féléssel, hogy talán feljönnek az óvóhelyről, lent a földből kijönnek, mert építenek ilyen búvóhelyeket, alagut. És attól félünk a legnagyobban, mert nem tudjuk hova érnek, és az nagyon félünk. De ezek a bombázást az már sajnos megszoktuk, és mindig menjünk be az óvóhelyre.
mondja a Moshav magyar származású titkárnője egy óvóhely előtt. Gáza most egy új szemszögből, északról. A fal a hivatalos határ Gáza és Izrael között. De más praktikus célokat is szolgál, a palesztin mesterlövészektől védi Natif ha-Ashara lakosait. Ezt a falat a béke érdekében építettük, áll a feliraton. Az építők gondosságát jelzi, hogy a vasbetontömböket igyekeztek dekoratívvá tenni. Miért nézzék az emberek állandóan csak a nagy szürkeséget, indokolja az egyik helybéli. 2007 előtt egyébként egy izraeli település állt a fal mögött. A megegyezés értelmében a jól működő gyárukat és a mezőgazdasági telepeiket a palesztinoknak adták át, és felajánlották, hogy kiképzik a működésükhöz szükséges személyzetet. A palesztinok azonban ehelyett mindet földig rombolták. A zsidó telepesekben azonban mindig benne van az újrakezdés, a kitartás ereje. Annak ellenére, hogy a helyiek rengeteget szenvednek a mindennapos támadásoktól, rakétáktól, itt a közeli területen mögöttem látható, hogy előkészítették egy újabb mosavnak az építését, egy újabb települést, ahol a lakások 1 óra alatt elkeltek, miután meghirdették őket. És megszólalt a nap első figyelmeztető jelzése. A vörös riasztás elhangzása után a határ közelsége miatt 10 másodpercünk maradt a menekülésre. Ennyi idő alatt azonban csak bokrokban tudtunk meghúzódni. És aki ehhez az életérzéshez már évtizedek óta hozzá van szokva, Avi Vas. Mindig, amikor mondják, hogy nem lesz semmi lövöldözés, csak tovább lövöldöznek, és meg is akarnak jönni pontosan úgy, azon a barlangokon, amit csináltak, és nem fogják abba hagyni, mert abba hisznek. Mondja a magyar bevándorlók által alapított kibuc menedzsere. Az izraeli hadsereg mindeközben ismét beljebb nyomult a gázai övezetbe. A céljuk, hogy ellehetetlenítsék a Hamas további támadásait. A helyiek szinte kivétel nélkül azt mondják, hogy kitartanak a katonáik mellett, és addig támogatják az izraeli hadműveletet, ameddig csak szükséges, de azt szeretnék, ha a kormányuk végre pontot tenne a Hamasszal való konfliktus végére. Uzoni Eszter, izraeli-gázai határ. Szervusz, üdvözlöm a kedves nézőket! A helyzet nagyon feszült, de szerencsére az igazi vészhelyzetek eddig végig elkerültek minket. Az éjszaka például teljesen nyugodtan telt. Tel Aviv középső részén szálltunk meg egy szállodában, csak reggel tudtuk meg, hogy az éjszaka folyamán északi és déli részeken is voltak a városban riasztások. Ma pedig napközben, amikor Sderodból elindultunk, fél órával később tudtuk meg, hogy a városban rakéta csapódott be. Később pedig Gáza közelében folyamatosan durrogtak mellettünk a mozsárágyuk. A vaskupola egy rakétát is elfogott fölöttünk, egy hasonló lehetett, mint amit most itt fogok a kezemben, de azt el kell mondanom, hogy a helyiek igazából már össze sem rezzennek a robbanások hangjaira, inkább az alagutaktól félnek, ahol terroristák szivároghatnak közéjük. Ilyen terroristák öltek meg tegnap például 5 izraeli katonát egy közeli kibucban. A terroristák közül egyet sikerült likvidálni, 2-t élve elfogtak, a többiek viszont visszamenekültek Gázába, és nem tudni, mikor támadnak újra. Gáza 20 kilométeres körzetében az utat szinte végig izraeli lobogók díszítik, bátorítást és támogatást nyújtva a háborús zónába igyekvő katonáknak. Benzinkút és kávézó az út szélén. Az éjszakai harcok után itt pihennek meg a katonák. De még itt is készültségben kell lenniük, mert ilyen közel a határhoz csak 10 másodperc van az óvóhelyre húzódásra. Itt pihent meg Ilana Dayan, a néhai Moshe Dayan unokahúga is, aki riporterként követi az izraeli hadsereg műveleteit. Mutassátok be mindenhol a világon, mondta a riportereknek bátorítólag. Fehér galambok repülnek Gáza felé, de sajnos még nem a békét hozzák. Sderot mellett néhány 100 méterre található ez a domb, ahonnan a legjobban be lehet látni Gázába. Itt vagyunk a gázai határ mellett, és szinte folyamatosan lehet robbanásokat hallani tőlünk 1-2 kilométerre. Szirénát viszont azért nem, mert annyira közel vagyunk 10 másodpercre Gázától, hogy már nem tudnák megszólaltatni a szirénákat. Ezek mozsárágyú lövések, de rakétákat is lőttek ki nem olyan rég, ez pedig a vaskupola hatástalanította. Hatalmas játszóteret rejt ez a 360 tonna vasbeton felhasználásával készült épület Sderotban. Ez az egyetlen hely a városban, ahol a gyermekek igazán gyermeknek érezhetik magukat.
de még itt is figyelniük kell a sziréna hangját. Itt vagyunk Sderot biztonságos játszóterén, aminek minden egyes pontja úgy van felépítve, hogy 15 másodperc alatt el lehessen érni ezeket az óvóhelyeket. Naponta 3-4-szer kell bemenniük ezekbe az óvóhelyekbe. Ma reggel 6-szor kellett. Ennek ellenére a gyermekekből töretlen életerő sugárzik. A szüleik is azt mondják, a körülmények ellenére Sderotban képzelik el a jövőjüket. A sderoti polgármester egyébként a gázaiaknak is felajánlotta, hogy idehozhatják a gyermekeiket, hiszen nekik is szükségük lenne a kikapcsolódásra, de a Hamas nem egyezett bele.